Szóval az, hogy ő miket talál ki, akkor miből akar hírnevet csinálni, én azt mondom nektek, gyerekek, hogy továbbra is nézzétek, csináljátok nekem a reklámot, mert minden negatív reklám is csak nekem reklám. Szóval azért én elmondom nektek, hogy miről is van szó. Van ez a lány, ez az Olivia, talán 2 órája ismertem, amikor mi már mentünk haza, bekéreckedett a kocsiba, oda mellém csinálta magának a kis titkos kis videóit, amiről én nem tudtam, csinálta, hogy fogja a kezemet, hogy nem is volt semmi puszi, ő adott az én arcomra puszit, hogyha meg is nézitek a videót jobban, én csak odahajoltam hozzá, hogy ne csináljon semmilyen további kamerát, és ott megpuszította az arcomat. Hogyha megnézitek jobban, akkor majd látni fogjátok. Igazából ennyiről van szó, ez a be van állva stílus, ezt meg gyorsan dobjátok, mert nézzétek, amit látjátok, filmet nézünk a feleségemmel, itthon vagyunk, szóval ezt már nagyon engedjétek el, de figyeljetek, én azt mondom nektek, hogy minden negatív reklám, az csak nekem jöhet jól, az nekem jó, továbbra is higgyetek neki, nézzétek továbbra is a videóit. Az a szegénynek az a problémája, hogy alkoholista, kibékültünk, ő 2 órája ismert, és dolgozni akart menni neki, de hát nem tud menni, egy dolgozós lány, szegény amúgy nem normális, megmondom, hogy hívogat, a mai napig, ő, ha úgy van, ő még szerintem most is dolgoz a májról, hogy felesége van. És ez a nagy problémája, hogy mi kibékültünk, és nem tud, nem áll vele szóba, nem normálisan, én mondom, hogy jelentse fel mindenki, mert holdon van. Nem hagyja békén. Erőszakos, nem normális.